Roger, engedj el! Adni meg kód rögtön! Gyerünk! Most! Kódot most! Nyá! Na, okos tojás, há? Hagyd abba! Nem kapsz tőlem előfizetéses kódot! Meglátjuk. Ez Michael Patrick King Sex és New York című filmjének első piszkozata. Pontosan 700 oldal. Emlékeztek arra a tűzoltóra, akivel tegnap este voltam? Hát a slagja úgy beterítette az egész európai padlómat, és megcsúsztam. De semmi baj, lányok, mert ráhuppantam a dákójára, és már nem is akartam felállni. Kerry, Samantha sztoria miatt azon tűnődtem, ha én megcsúszom, ott lenne Big, hogy elkapjon. No!